Üdvözlöm a nézőket, Szabó Tünde vagyok, az Átlátszó Erdély újságírója. Idén a Berta Alapítvány ösztöndíjasaként azt kutatom, hogyan függ össze a biodiverzitás, az egészséges élelmiszertermelés, a klímaváltozás és a közpénz Romániának a Kolozs megye nevű régiójában. Beszélgetőtársam dr. Lukács Lehel, Kolozsvári Mezőgazdasági és Állatorvosi Egyetem kertészeti kutatóállomásának igazgatója. Itt vagyunk a Palocsai kertben, ez ugye már a 20. század második felében kertészeti kutatóállomás volt. Igen, 1950-es években létesítették ezt a kutatóállomást. A Palocsai Rudolf, aki egy autodidakta kertész volt, nagyon szeretett a növényekkel, virágokkal dolgozni. Ő rakta le ennek az alapkövét, ennek a kutatóállomásnak. Felfigyeltek, annak ellenére, hogy ő nem volt szakképzett ezen a területen, de azért felfigyeltek a munkásságára, a nemesítési törekvésére, és tényleg nagyon szép eredményeket ért el. Támogatást kapott ennek a nagyobb kutatóállomásnak a létrehozására, ő volt a kutatóállomás első igazgatója, úgyhogy így létesült ez a kutatási állomás. És a Mezőgazdasági és Állatorvosi Egyetem az mikor vette át? 2016 végén kormányhatározat által került az egyetem struktúrájába, igen. Ez a kormányhatározat ezt úgy mondta, hogy ez a 164 hektár, amelyik területen most vagyunk, hogy ez a kutatás szempontjából ez nélkülözhetetlen, és valahogy ez egy ilyen biztosíték, hogy igen, hogy ez itt megmarad, és hogy folytathatjuk az elkezdett munkát. A rendszerváltás után nagyon nehéz évek voltak a kutatás szempontjából. Vannak kutatóállomások, amelyek egyszerűen bebuktak, már anyagilag csődöt mondtak. Nagyon nagy nyomot hagyott egyszerűen a gyümölcsösökbe, az infrastruktúrába. A legtöbb épületnek, tehát azért, hogy ne menjenek tönkre, hát mondjuk egy ilyen konzerválási munkálatokat elvégeztük, a tetőszerkezetet, hidroizolációk, az alapoknak a megerősítése megtörtént, a főépület teljes felújítása, 10 hektáros gyümölcsösnek az újraültetése és a gépparkunk modernizálás. Úgy látom az egész kutatóállomást most ebbe a fázisba, mint egy nagy puzzle, mondjuk kb. 1000 darabból, és most így egy-egy kis darabot itt-ott rakunk újat, és valamikor majd én úgy látom, hogy majd összeáll újra a kép. Nincs külön jogi személyünk, de önellátóak vagyunk, tehát ez egy nagyon furcsa kombináció. Tehát például a fizetésünket, vagy előállítani meg a költségvetésünknek egy nagy részét mi kell előállítunk, akkor ez az egyetlen megoldás, hogy valahogy ötvözzük a kutatást és a termelést, és a kutatásból származó termékeket akkor a saját üzleteinkbe értékesítsük. A kutatóállomás aktivitása kb. 5 területre van elosztva. Ez mind úgy voltak régebben, és most is próbáljuk ezt megtartani. Tehát nemesítési cél, tehát a zöldség, nemesítési szektor, akkor a gyümölcs, a virág, külön volt a rózsa, és még a dísznövények, díszcserjék. Most például az utóbbi években ilyen kísérleteink voltak, például a homoktövisnek az antioxidáns kapacitásának a növelése, például színes filterek alkalmazásával, tehát hogyha például egy kék fóliával vagy egy sárga fóliával borítjuk be azt a kultúrát, akkor az a hullámhossz által megnövekedik a gyümölcsben levő antioxidánsok mennyisége, igen. Például ezt tudom, hogy ez a keserűborka, ez nem dísznövény, hanem ez egy haszonnövény, tehát lehet fogyasztani, nagyon ajánlják a cukorbetegeknek. Semmi cukortartalma? Igen, semmi cukortartalma, azért hívják keserűborkának. Érdemes hozzászoknunk az egyre furcsán kinéző növényekhez, mert... Igen, szerintem, hogyha elmegyünk egy ázsiai országba, ott nem ismerjük fel az ott elfogyasztott zöldségek, gyümölcsök
pár százalékát. Tehát mi vagyunk itt Európában egy kicsit úgy beszűkítve ezzel a fogyasztási szokásainkkal, de szerintem lassan hozzászokunk mi is. Itt teremnek azok a finom málnák, amiket én meg szoktam venni az üzletben. Igen, az önök üzletéből. igen, ez egy Versailles nevezetű fajta, úgy külső, mint belső termesztésre is alkalmas, és tehát nagyon meg vagyunk elégedve vele. Jövő tavasszal azt hiszem, hogy ki fogjuk terjeszteni ezt a kultúrát még vagy 2000 négyzetméterrel. És itt vannak az eprek. Igen, itt vannak, itt is van legalább 6-7 fajta. Hű, ezeket ilyen... szeptemberben zöld epret igen, zöld epret. Igen, hát hogyha egy fűtött melegházról beszélnénk, akkor egészen december végig nyugodtan lehetne termeszteni. Az utolsó részben van egy Hecker nevezetű fajta, az már a 70-es évekből itt van megőrizve a kutatóállomáson, nagyon aromás, szamóca ízű, viszont sokkal hamarabb romlik, mint például ezek, de viszont az aromája az fantasztikus. És szándékunk, hogy ezt még megtartjuk még éveken keresztül, legalább egy pár négyzetméteren. A kutatóállomás birtokában van a Nemzeti Rózsa Kollekció, ott 450 fajta rózsa található, abból 50 fajta a kutatóállomás saját termékei, mondjuk, hogy itt kinemesített fajták. Tehát az a szakterület, ahol azt hiszem még mindig nagyon, nagyon jól állunk. Az utóbbi években, az utóbbi 3 vagy 4 évben van 5 új fajtánk, amelyiket szabadalmaztattunk, tehát saját fajtánk le vannak védve. Igen, tehát a rózsanemesítés azt folytatjuk, Palocsainak, Wagnernek a hagyományát, tehát is a hagyatékát azt tovább visszük. Van egy körte kollekció, ott is több mint 300 fajta körte, ezek beszélünk vadkörtefajt, piruszfajtákról, és meg kereskedelmi fajtákról is. Ezek mind nemesítési célból voltak, egy ilyen génbázis, onnan lehet majd, amikor szükség van keresztezésekre, meg ilyen nemesítési célból alapanyaggal onnan tudunk dolgozni, és ugyancsak az almának is van egy ilyen gyűjteménye. Új gyümölcsfajtának az előállítása az nagyon hosszú, 15 év. Tehát kezdetektől a szelekcióig és a tesztelésekig az legalább 15 év, mivel hogy nagyon későn fordulnak termőre, azokat mindig, tehát hogy a gyümölcsöt kell ellenőrizni, ellentétben a rózsával, amelyik a következő évben már terem, és meg lehet és virágzik, és meg lehet csinálni a szelekciót. De viszont büszkélkedünk, mert van 14 saját körtefajtája a kutatóállomásnak, van 14 almafajtája, van 3 cseresznyefajtánk, és virágból, tehát összesen 168 saját fajtája van a 53 volt a kutatóállomásnak. Ez úgy működik, mint a szellemi tulajdon, tehát le kell védetni a szabadalmi hivatal? Hát igen, ezeket az új fajtákat levédettük, a régieket már nem tudtuk megtartani, ezért van egy pár fajta, meg nemzetközileg szaporítva van például a napoka körtefajta, a haidea körtefajta, ezek Európa szinten legalább elismert fajták. Presztízs értéke van, vagy abból kereskedelmi hasznot is tudnak húzni? Kereskedelmi haszon lenne a cél, a végcél. Ez az egyik nagy hátránya szerintem a hazai kutatásnak. Most már nem akarok nagy szavakkal élni, de hogy előállítunk egy terméket, és megáll a termék ebbe a fázisban. Most van egy projektünk, ahol a gyümölcsfáinkat, tehát az a 14 alma, 14 körte, a 3 cseresznye, egy ilyen összehasonlító kultúrába helyeztük azokkal a fajtákkal, amelyek mondjuk most divatosak a piacon. Most az almába például a golden típusú almát keresik, az újabb fajtákat, a pinova, topáz, bredlove, tehát ezeket a promovált fajtákat, és mi jövünk. Tehát ez a cél, hogy mutassuk meg, hogy az itten kikísérletezett fajták, amelyek már 10 éve, 20 éve ellenállnak ezeknek a környezeti változásoknak,
hogy pont olyan, hanem jobb minőséget hozhatnak, mint ezek a fajták. És akkor ezt beoltottuk különféle alanyokra, hogy lehessen szuperintenzív gyümölcsösökbe is használni. Inkább a nemzetközi fajtákat keresik, pont azért, mert van egyféle piaci divat, vagy azért elég erős most már a kereslet az iránt, hogy hazai fajtákat? Nem, a trend még mindig a külföldi fajták miatt, mivel hogy sokkal jobban tudjuk, hogy azoknak mi a termés hozama, meg az eladhatósága, viszont most már államilag ösztönzik a termelőket ezekkel az új uniós pályázatokkal, tehát hogyha 50%-a a telepített gyümölcsfáknak hazai fajta, akkor azért ők pluszpontot kapnak. Szerintem van legalább 20 fajta paradicsom, vannak fajták, vannak hibridek. Minden tavasszal a kistermelőknek előállítunk palántákat, ilyen 100 ezer, 150 ezeres tételbe, és azokat a fajtákat, amiket nekük ajánlunk, azokat mi előtte kipróbáljuk, vagy közben kipróbáljuk, és akkor azokat termesztjük itt ebbe a melegházba, és a termés az pedig ugyancsak az üzletbe kerül. Gazdák veszik meg ezeket a palántákat, vagy azok, akik mondjuk így a környék? Hát tehát igen, a hobbikertészek, gazdák, igen, mert hát láttam olyanok, hogy ilyen 100-as tételben vásárolnak, úgyhogy nem hiszem az a tömbház melletti kiskertbe fogja a 100 darab palántáját lerakni. Nagy különbség van természetesen a hibridek, itt látszik, hogy mekkora terméshoza van egy hibridnek, vagy pedig egy fajtának, viszont az ízvilága a fajtáknak még mindig sokkal jobb, és ezért keresettebbek is a klasszikus kerti paradicsomok. És az is a különbség, ugye, a hibridek és a fajták között, hogy a fajta az képes újra teremni a saját magjából. Igen, pontosan. A hibrid pedig, ha jól tudom, nem. Nem. Vannak cégek, kísérleti állomások, akik ezeket a hibrideket előállítják, megvan nekük az anyai vonal, az apai vonal, mesterséges keresztezéssel, ők akkor előállítják az F1-es hibridet, és azt a magot abban az egyetlen generációban lehet elültetni, és akkor hozza ezt a kapacitását, nagy termőképességét. A hibrid paradicsomnak a magját elültetjük, akkor több magot, akkor az utód növények nem fognak egymásra hasonlítani. Tehát ez a lényeg, hogy lesz egy ilyen szegregáció, amikor a tulajdonságaik szétoszlanak. A fajta paradicsom azok ugyanazt a tulajdonságaikat megtartják minden évben. Tehát a fajta paradicsomok most már például azért van itt ez megjelölve, innen most nem adunk el, addig, ameddig nem szerezzük vissza mi a magunkat, ami jövő évre szükséges, és csak utána kezdjük majd árusítani, vagy értékesíteni ezeket a fajtákat. Melegházakban mi a fontossága annak, hogy a föld is le van így fóliákkal takarva? Hát az egyik fontos része a gyomokat, hogy kiiktassuk, hogy ne kelljen kézi munkával gyomlálni. Tehát nem is kerül be a gyomnövénynek a magja? Ha bekerül, nem fog tudni kicirázni a fólia alatt. Meg a másik, hogy a víznek a víz megtartása a párolgás elkerülése miatt. Nagyon vízigényesek ezek a kultúrák, mivel hogy nagyon nagy a tömege, a növényi tömege, ezért rengeteg vízre van szükségük, és próbáljuk minél hatékonyabban ezt a vízgazdálkodást elintézni. Amúgy ez egy szárazabb vidék? Hát ez nagyon érdekes, nagyon jó visszatekinteni az utóbbi mondjuk 20 évre, nem is kell talán 20, talán egy 10 évre, hogy nagyon változik, és nem maga az évi csapadék mennyiség változik, ami 550-600 mm Kolozsvár környékén évente, hanem ennek az eloszlása, ami nagyon sokat változott az utóbbi években. Vannak periódusok, amikor a csapadék 200-300 mm lehull egy hónap alatt, utána jön egy 3-4 hónapos szárazságperiódus, és akkor utána megint beáll egy esős időszak. Tehát ez a legrosszabb. Tehát nincs meg, ami volt, hogy szinte havonta, hetente egy 10-15 mm-es eső lehullott. Miközben a növényeknek ez a rendszeres ez kellene. eső kellene. Igen, és ez most a kihívás a kutatásnak, hogy ezeket a növényeket megtalálni, meg kifejleszteni,
amelyek képesek ennek a változó környezeti feltételeknek az adaptációjára. Tehát most ez lesz a kihívása most a jövőnek. Telepítettünk a tavasszal ilyen egzotikusabbnak nevezett fajtákat, mint például a többféle füge, kínai datolya, a kaki vagyis datolya szilva, gránátalma, kivi növényeket, hogy lássuk, hogy ezekhez a változó környezeti feltételekhez, mivel látjuk, hogy folyamatos felmelegedés van, ez azt jelenti, hogy ezek a termesztési sávok, zónák, ezek migrálnak fölfele, északfele, és hogy ezek a növények ezelőtt délebre voltak őshonosak, hogy lássuk, hogy nálunk mennyire tudnak alkalmazkodni ezekhez a környezeti feltételekhez, viszont még mindig nálunk megvannak azok a késői fagyok, amiket egy kicsit úgy felborítja az ők egyensúlyukat, úgyhogy de lehet, hogy a jövőben ehhez is fognak alkalmazkodni. A mezőgazdaságban a jövő nagy problémája a víz. Mindenféle lehetőséget próbálunk, hogy vízhez jutunk. Például az, hogy a melegházakról összegyűjtjük a vizet, a felszíni kutakból összegyűjtjük ilyen gyűjtő tárolókba a vizet. Mikor nincs elégséges, akkor természetesen nincs mit csinálni, és akkor a helyi vízszolgáltató vállalattól vásároljuk mi is a vizet. De egész Kolozsvár egy só rétegen helyezkedik el, próbáltunk mélykutakat fúrni, de sajnos már ilyen 40-50 méternél már elkaptuk a sóréteget, és sós vizet találtunk. Úgyhogy sajnos a mélykutak nem egy megoldás számunkra. Vagy kellene olyan berendezés, amelyik sótalanítja a vizet, de az viszont még majd a jövőnek a kihívása. Hány üzlete van az egyetemnek? Most már 4. 2 üzlet van az egyetem, mondjuk a kampuszban, egy van a kutatóállomáson belül, és egy van a Julius Mall szupermarketben. Most már mindegyik üzletbe nem csak a mi kutatóállomásunkról kerülnek be termékek, hanem még van az egyetemen, működik az egyetem keretén belül még 2 kutatóállomás, egy állattenyésztéssel foglalkozó kutatóállomás Kolozsron, és egy szőlészettel foglalkozó nagy, mondjuk úgy kutatóállomás Szeben megyében, Apoldon. Kolozsi farmról kerül be a tejtojás? Igen, tejtojás, sajtok, a feldolgozott termékek, tőlünk zöldség-gyümölcs, és az Apoldiról pedig a borok. A felvágottak, igen, a fakultáson belül van egy ilyen mikrofeldolgozó részleg, ahol ugyancsak a diákok, a tanárokkal közösen a kolozsi alapanyagot, akkor azokat feldolgozzák. Nem. Hogy alakult a boltoknak a forgalma az elmúlt években? De van egy ilyen ciklikussága, a nyári periódusban mindig akkor hanyatlik az eladás, de viszont hogyha visszanézünk évekre, nő. Tehát minden évben nő a forgalma. Tehát van igény, van pozitív visszajelzés mindig a termékekkel kapcsolatban. Igyekszünk mi is nagyon hangsúlyt fektetni arra, hogy az általunk előállított, megtermesztett zöldségek, gyümölcsök, azok minél egészségesebb legyenek. Integrált növényvédési rendszert alkalmazunk, tehát szintetikus vegyszereket csak nagyon, nagyon ritkán, meg az első fázisban, amikor hogy megfékezzük az elsődleges fertőzéseket, akkor használunk, és utána pedig áttérünk a természetes alapanyagú növényvédőszerekre. Nagyon nehéz 100%-osan lehet, tehát nem kizárt, nagyon nehéz 100%-osan bióba termeszteni. Tehát nagyon nagy a költség, és ezért nem mindig van meg az egyensúly, még talán nincs meg az a kereslet, nincs meg az a vásárlói közeg, aki meg tudja, vagy meg akarja fizetni ezt csak a tiszta bioterméket. De garantálom, hogy a mi termékeink 80-90%, tehát hogy biók, tehát lehet bármikor, most itt bármelyik epernél lehetne bármilyen analízist végezni, és nem kapnának abszolút semmilyen növényvédőszer ilyen maradékot. Hány kutató és hány kertész dolgozik itt állandó alkalmazottként? Állandó alkalmazottként sajnos megfogyatkozott a kutatók száma az utóbbi években. Hárman vagyunk kutatók, és
3 kertészmérnök, aki felügyeli a kultúrákat. Van állandó munkásunk, szakképzett, szakképzetlen munkás van 3, és a többi ilyen adminisztratív személyzet, összesen 22-en vagyunk, de ilyen szezonokban kérjük a napszámosok segítségét, meg a diákok. Ők, hát nem szeretném mondani, hogy munkaerő, de ők azok, akik a szakgyakorlatukat itt nálunk végzik, és akkor ezáltal ez egy nagy segítség számunkra is, és úgy gondolom, hogy nekük is ez egy nagy előny, hogy mindenféle kultúrában tudják, hogy mi a teendő napi szinten. Tanév közben minden nap, minden szakról, tehát tájépítészet, kertészet, ott van 4 szak a kertészeti egyetemen belül, küldenek 3 diákot. És akkor ők egy hétig minden nap jönnek. És akkor ez ad nekünk mindig egy folytonosságot, tehát a tanévben szesszión kívül minden nap mondjuk van 9 diákunk. Hirdetésekbe kerestük a kolozsvári alkalmi munkásokat, sajnos, hogy nem igazán kaphatóak erre a munkára, ezért jönnek más megyékből. Ez nálunk úgy működik, hogy reggel akkor betakarítjuk a termést, elviszük az üzletekbe, és akkor a délutáni órákban akkor ezeknek a kultúráknak a karbantartásával foglalkozunk. Tehát itt van az egzotikus növényekből álló kis gyűjtemény, ahol próbáljuk ezeknek a növényeknek a mi környezeti feltételeinkhez való alkalmazkodását. 8 fügefajtánk van, utána pedig láthatóak a kínai datója. Ez nagyon érdekes növény, ez a kínai datója. A déli vidéken nálunk van egy őshonos fajtája, és egy olyan növény, amelyik szerintem a következő 5 évben el fog terjedni kultúrnövényként. A bukaresti egyetemen a kollégák, ott már, mivel hogy délebben vannak, ott már nagyon-nagyon jó eredményeket értek el. Vannak már ott Dobrodzsa környékén, már vannak ültetvények. Az idei év folyamán összegyűjtöttek a kutatóállomásokról, egyetemekről, azt hiszem egy 50 fős csapatot, és elmentek Kínába egy ilyen továbbképzésre ezzel a kínai datójával kapcsolatosan. Tehát, hogy nagyon nagy jövőt jósolnak az országunkba, és egyre hanyatlik szerintem a klasszikus gyümölcstermesztés, tehát az almának a termesztése Romániában, és ez azért is, mert hogy az export alma az annyira lenyomja a mi piacunkat, hogy rákényszerülünk új fajtáknak, új növényeknek a termesztésére. Itt szabadtéren védik őket a fagyoktól? Igen. Hát van egy... Letakarják a talajt igen, valahogy? A talajt, meg az egész növényeket be fogjuk burkolni egy agril nevezett, egy ilyen mikroporózus fóliaszerűség, ami szellőzik, de azért egy pár Celsius fok hőmérséklet különbséget majd tud biztosítani a növényeknek. Nagyon érdekes a fügének, hogy egyéves hajtásokon terem, tehát az azt jelenti, hogy... Ez egyéves hajtás? Igen, tehát ezek a friss hajtások, tehát hogyha a fügetermesztésnél, hogyha drasztikusan például visszavágjuk itt, akkor jövő évben itt már ilyen félméteres hajtások kell előjöjjenek, és azon fog teremni a füge. És a kínai datója az azért terjed jól Románia déli részén, mert ott azért nem jellemzőek ezek a tavaszi fajok? Igen, meg hogy azt is mondhatom, hogy nagyon igénytelen növény. Jól tűri a szárazságot? Jól, a szárazságot nem annyira, de viszont nincsen még a kártevő, meg gombás betegsége, mint például az almának, vagy tipikus. Biztos, hogy ide kerül hozzánk, de egyelőre nincs. De még Kínában sincs, tehát hogy egy olyan növény, amelyik nem igényel nagyon nagy erőfeszítést, anyagi erőfeszítést. Megyünk a gyümölcsösbe. A törvény szerint minden új telepítés, amelyik meghaladja a 1,5 hektárt, projektköteles, amit mi, mint kutatóállomás, jóvá kell hagyjunk. Ezért, hogy mi tudjunk nekük normális tanácsot adni,
ahhoz mi is kell, tudjuk, hogy miről van szó. És akkor ezek a szilva ültetvények, meg itt is a körteültetvények erre ezt a célt is szolgálják, hogy utána szaktanácsadással el tudjuk látni ezeket a termelőket. És akkor itt van a 14 almafajta, az első 3 sorban egy olyan alanyra van beoltva, amelyik egy ilyen közepes növekedést biztosít a fáknak. Ezért van az, hogy a tőtávolság soron belül 2,5 méter, ami azt jelenti, hogy 1250 fa van 1 hektáron. Ellentétben egy M9-es alanyra beoltott ugyanazok a fajták, de itt a tőtávolság 1 méter. Ez azt jelenti, hogy már 2250 darab fa megy 1 hektárra. És akkor így lehet kikísérletezni, hogy például melyik az az alany, amelyik nagyobb terméshozamot ad egy bizonyos fajtán belül. És miért van mindegyik fácska beburkolva? Be van burkolva ez a nyulak ellen, hogy ne rágják meg a kérgét. Gyakoriak a nyulak? Nem csak a nyulak, hanem kis vadaskertünk van, tehát van őzeink vannak vaddisznóink, fácányaink, tehát nagyon jól állunk. De ezek gondolom nem azért vannak itt, mert kifejezetten tenyésztenék őket? Nem, kifejezetten nem, hanem a környezet, mivel hogy itt már a város szélén vagyunk, nekünk itt van 140 hektár, és utána majd még mezők, meg legelők vannak, úgyhogy ez nekünk egy nagyon jó élettér. Néha sok bosszúságot okoznak, de a legnagyobb bosszúságot az idén például a varjak okozták. És megmutatom, hogy miért. A varjak, ha jól tudom, azok vonulnak a Pataréti szeméttelep és a központi park között naponta kétszer, nem? És tehát, hogy itt almák voltak, és ezek az ágak a varjak által letört ágak, mivel hogy rátelepedtek ezekre az ágakra, hogy a gyümölcsöt fogyasszák. És a súlyuk alatt letört. És a súlyuk alatt igen letört, nagyon nagy kárt okoztak az idén. És majd lennebb ott megmutatom, hogy a gyümölcsösben még mindig milyen nagy kárt. És ez egy védett faj, úgyhogy nagyon nehéz ellenük védekezni. Majd megmutatom, ilyen fényes szallagokkal, meg ilyen hang ágyukkal próbálkozunk védekezni, de nagyon-nagyon nehéz ellenük. Ez a gyümölcsös már elő van készítve, hogy beborítsuk egy ilyen hálóval, amelyik majd fog védeni a esetleges jégesők ellen, meg ugyancsak a madarak ellen, úgyhogy van megoldás. Almafa ültetvény, ez az ön személyes projektje, ugye? Igen, tehát ez a gyümölcs termesztés az én, mondjam úgy, hogy szerelmem, hogy az én vágyam az volt, hogy az itten előállított, kikutatott fajták, hogy azért ne vesszenek el. Ha volt olyan fajta, hogy már csak 2-3 példányt találtunk a régi kollekcióba, és onnan vettük az oltóveszőket, és akkor állítottuk elő ezeket a fákat. Ezt az egészet majd úgy ilyen tudományosan alá fogjuk tudni támasztani, hogy a mi fajtánknak például a cukortartalma, a C-vitamin tartalma, tehát legalább ugyanolyan, mint a más elismert fajtáké. Nagyon fontos ezeknél a fáknál, hogy szükséges nekük a támrendszer és egy öntöző berendezés. Ez is egy újdonság nálunk. Itt az öntöző berendezés, a csepegtető berendezés, ez egy föld alatti csepegtető cső van behúzva, ilyen 25 cm mélységbe. Nem igazán használták még gyümölcsösben. Szőlészetekben használták, de ez egy ilyen újdonságnak számít. Ezt is próbáljuk összehasonlítani a klasszikus csepegtető rendszerrel, amikor 60 cm magasból van a vízellátása. Annak a nagy hátránya, hogy amíg a víz odajut a gyökérzethez, egy nagy része elpárolog, meg nagyon könnyen táplálja a konkurens gyomokat. Tehát, hogy ez egy újdonság, és ezt próbáljuk, hogy lássuk majd jövőbe, ugyancsak a vízgazdálkodás szempontjából, hogy mennyire lesz hatékony.
amikor mi egy függőleges ágat 45 fokba vagy szinte vízszintesbe lekötünk, akkor abban az évben ezekből a vegetatív rügyekből akkor átalakulnak termőrügyeké abban az évben. Mivel hogy a tápanyag ellátása bármelyik gyümölcsnek sokkal jobb, mikor a központi tengelyhez közel van, akkor előnyben részesítjük azokat a gyümölcsöket, amelyek itt vannak a központi tengelyhez közel, és ezért próbáljuk metszésekkel minél közelebb hozni. Tehát nem fogjuk az ágat 1,5-2 méteresre kinövelni, mert vannak kutatások, és hogy minél távolabb van a főtengelytől, annál úgy romlik a gyümölcs minősége. 3-4 évnél idősebb ágakat visszavágjuk ilyen rövid csonkokra, és abból pedig új fiatal hajtások fognak előjönni, azért, hogy a termés mindig fiatal, 1-2 éves, 2 éves, 3 éves, van, mikor első évben is megjelenik rajta a gyümölcs, tehát mindig fiatal hajtáson teremjen, pont ezért, hogy jó minőségű gyümölcsöt hozzon. Egy ilyen szuperintenzív gyümölcsös, tehát ez most 2023-as telepítés, tehát most 3. éves gyümölcsfák, a fagy miatt nincsenek berakodva, de különben kellene már legyen rajtuk 20 darab almat. Ez azt jelenti, hogy 20 darab alma, ilyen 150 g-os almákkal, tehát ilyen 6 kg alma kellene most már 3. évben legyen. Fel kell menjenek 5. évben már ilyen 20 kg-ra egy fán. Ez azt jelenti, hogy 100 gyümölcs, és az azt jelenti, hogy 3000 darab fánál ez már ilyen 60 tonnás hektáronkénti termést jelent. Ellentétben egy klasszikus térállású, ahol 6x5-ös vagy 5x5-ös térállásban vannak a fák, ahol van 400 darab fa, akkor a maximális termés ilyen 25 tonna lehet hektáronként. Ilyen rendszerben mennyi ideig élnek ezek a gyümölcsfák? 20-25 év. Igen, ez a klasszikus gyümölcsöshez képest, ahol 50 évig is elélhetnek a fák. Jövőbeni terveiket mennyire befolyásolja az, hogy azért a városnak és a megyének itt azért jelentős infrastrukturális beruházásai lesznek, hogy a terelőút valahol ott fog menni, igen, várjuk, ott épül a gyerekkórház. Befolyásol természetesen olyan szempontból, hogy várjuk a végleges terveket, hogy semmilyen olyan beruházást ne indítsunk el, amelyik például egy útnak a nyomvonalán lehetne. Vannak olyan civil kezdeményezések is, hogy nyissák meg a régi gyümölcsös egy részét, hobbikertészek, vagy csak a sétálók számára. Ebben ön lát fantáziát, vagy ennek sokkal több az akadálya? Mindenféle lehetőségre gondolunk mi is, nyitottak is vagyunk. Azokon a domboldalakon, ahol például nagyon nagy a dőlés, ahol nagyon nehéz megművelni gépesítve, hogy létesíteni olyan gyümölcsöst, klasszikus fajtákkal, nagyon rezisztens fajtákkal, Erdélyben rengeteg őshonos fajta van, ahol extenzív állattenyésztéssel kombinálni, azok az állatok elvégzik a területnek mondjuk a higiéniáját, és azokat a gyümölcsöket pedig miért ne felhasználni léalmának, vagy bárminek. Tehát, hogy ebben látok én is fantáziát az olyan területeken, ahol nagyon nehéz lenne gépesítve megdolgozni. És miért ne, hogy látogatható legyen. Kaptak-e önök, mint kutatóállomás, felkérést a mezőgazdasági minisztériumtól, hogy részt vegyenek Románia agrárstratégiájának kidolgozásában? Nem, viszont mi tehát az egyetem alatt működő kutatóállomások nem kaptunk ilyen felkérést, viszont tudom, hogy az akadémia által működtetett, főleg a Pitești-Mărăcineni, hát úgy mondjuk, hogy az anya intézmény, tehát ott ők fel vannak kérve és aktívan részt vesznek ezekbe a törvényeknek a
az előállítás vagy a kigondolásában. Pályáznak-e és kapnak-e, mint termelőegység, állami szubvenciókat az Alpiától, az Hát az Alpiától maga a területre igen, tehát azt, amit a magántermelők megkapják, azt megkapjuk mi is. Mekkora hányadát jelenti a fenntartás költségeinek? 10%? Max. Ön hogyan látja, kik lesznek a jövő gazdái? Jó kérdés. A diákoknak egy része ezt tudatosan csinálja, ők ezek szeretnének lenni. Ez egy része, aki tudom, hogy ezt fogja, mert lehet, hogy ilyen családi háttérből jön, vagy lehet, hogy igazán kedveli. A másik pedig kezdtünk a természet fele fordulni, és ezt látom onnan, hogy egyre nagyobb a kereslet a szaporítóanyag, a palánták iránt, úgyhogy ez azt jelenti, hogy egyre többen, most már szinte kérdés, hogy mekkora területen gazdálkodunk, de ez egy jó dolog.